Midőn csalóköztája olyan gyönyörű volt, hogy aranykertet nevezték, sok tündér lakta akkoron. A Nagy-Duna szigetei voltak a legkevesebb mulató helyeik. Ott járt hajdant a tündér Ilona is, mint hattyú úszkálva a Dunát. Vízi tündérpalotáiban, vízi tartományaik messze terjedtek, egészen a tengerig. Később a tündérek elhatták az aranykertet, s az elhullajtott hajszálaikból lett itt sok arany, s belőle a sziget gazdasága. Tündér Ilona hazáját esténként csillagok ragyogták be. Ezek közül legszebb volt a göncöl szekér. A rege szerint ez volt a göncöl tátos szekere. Mert göncöl igen nagy hírű tátosféle ember volt. Tudott prófétálni is. Megmondta az idő változását előre. Emberek, országok sorsát, közelgő dögvészt és egyéb veszedelmet. Tudott beszélni a madarakkal s más állatokkal. Értette a fák suttogását és az erdők zúgását. Szekerével, mikor a földön járt, tudott a levegőben is repülni. Ismerte a csillagok járását, kelését. Magas hegyen állott a lakása, hogy közelebb legyen az éghez. Halála után szekerével a földről az égbe került, ahová a juhászboltárok kísérték. Szekerének rúgja azért gördve, mert a gonoszok lehúzták. Én meg úgy tudom, hogy a rúd akkor görbült meg, amikor göncöl a csárdában mulatott. Ahogy borosan ment haza, nekihajtott valaminek, és a baj akkor érte. Szekerének csillagai időjóslók. Ha aprón ragyognak, akkor szép idő várható. De ha nagyra nőnek, rossz időt jeleznek. Eső, vihar vagy szélvés lesz. Rúdja az ég időmutatója halásznak és pásztornak. Ha fölfelé áll, még nagy éjjel van. De ha lefelé, akkor már a reggelt jelzik. Jó napot kívánok mindenkinek! Nagy-nagy szeretettel köszöntöm Önöket ezen emléknap alkalmából. Örülök, mély tisztelettel fogadom, hogy minden eljöttek. Öröm így együtt látni a Tilisz közt és az alsóbb régiót. Tisztelettel köszöntöm és egyben bemutatom Önöknek vendégeinket. Ánad Lászlót, a Magyar Koalíció pártjának képviselőjét, parlamenti képviselőt. A szlovákiai kulturális minisztérium kisebbségi osztályának képviseletében nem tudom, hogy érkezett-e valaki. Talán nincs itt közülük. Továbbá köszöntöm Keszek Pál urat, a Nagyszombat megye elöljáróját, Emil Miklós urát, Nyitra megye elöljáróját,
Sárközi János, a Csemadok területi választmányának komáromi titkárát. Köszöntöm az anyaországi vendégeinket, nem tudom, Karácsony Ferenc úr megérkezette már, és köszöntöm Vidalásra és Kotecki Józsefné Győr-Újfaluból. Köszönjük, hogy elfogadta meghívásunkat a Csicsói Református Egyház lelkipásztora Lébai Attila és kedves felesége. Köszöntöm és egyben üdvözlöm a társszervező községek polgármestereit. Először Csiliz közből, Csiliz Radvány polgármesterét, Csikát István urat. Kulcsodról Bottibor polgármester urat. Morva Lászlót, Medve polgármesterét. Az alsóbb régió következik, Kolozsnémáról Szalai Rozália mérnöklő polgármester. Lakról az önkormányzat képviselőit, Bartal András polgármester úr ugyanis nem tud jelen lenni, majd a Püs polgármesterét, Kardos Emil mérnök úr. Valamint köszöntöm a házigazdaközség polgármesterét, Földes Csaba mérnök urat, Csicsó község polgármesterét. Tisztelettel köszöntöm a Csallóköz, Csiliszköz, Csicsó kultúrájáért és hagyományaiért közhasznú társaság tagjait, Pásztor László doktor urat, a szlovákiai orvosi kamara elnökét, fehérvári vállalkozót és Nagy Gézát, a magyar kultúra lovagját, a szlovákiai képzőművészeti társaság tagját, az emlékoszlop megalkotóját. Ennyi volna a részünkről ez a rövid bevezető, most pedig felkérem vendégeinket. Először felkérem Csiliz Radvány énekkarát, hogy kezdje el műsorát. Köszönöm szépen! Elsöpörvén minden, mi útjába állunk.
A gonosz helységben nem maradt kőkövön. Mindent elpusztítván a haragos között. Szörnyű zuhogással rombolt tép a síkon, hogy magának ottan más árkodhasson. És addig fészkelődött izmos derekával, míg kinyújtózhatott új ágyában. Bár. De hogy ne is legyen, ami oda csalja, a fényes aranyport nem verte a falon, hanem a fenéken, eltemette mélyen, azóta nem is lel senki szövegébe. 1965 tavaszán akár a mi kis községeinkre is ráillettek a költő szavai. Két hónapja árat már adó. Időnként leapadt ugyan néhány centiméter, hogy pár nap múlva fél méterrel emelkedjék a vízszintje. Rettegés, gond, féltés lopakodott a dunamenti községek lakosainak életébe ez alatt a 60-70 nap alatt. Mi lesz, mi átszakad a gáz? Hová menekül a falu népe? Persze nem vártak őket ingézre. A gátőrök éjjel-nappal figyelték, vizsgálták a költést. Mellett riasztották a falvak tépét, és ment ki a gátra minden ember. Helyenként átszivárgott a töltés. Amerre a szem ellátott, látszólag a víz volt az. Ám az ember a technika segítségével gátat vetett útjának, nem engedte szabadján. Igaz, ilyen hosszú ideig már régen tartózkodott a határ. Bár Ausztriából áradást jeleztek, sok helyen harmadfokú készültséget rendeltek el, de a szakértők szerint rövidesen lassú apadás volt várható. Ideje is lett volna már. Tenger volt a szél csalló köz, de nem örült ennek sem a földműves, sem a halál, sem az erdő. A vízből is megállt a sok, különösen, ha az ég csatornái is gyakran megeredik. Dicséretére legyen mondva az itt lakóknak, hogyha szükséges volt, az egész falu egy emberként fogott össze. De minden erőfeszítés ellenére túlcsapott a parton fellázadt hulláma, és első körvén minden ki útjába áll. Egy idő után az árnyomában újraindult a tél. Az emberek visszatértek hozzá. Szorosabb lett az emberi összetartás, mélyebb a vita. Az ajtók, ablakok tárva fogadták a gyógyító napsugarat, a hűsítő szellőt. És szellőzött a kitisztított ünnepről is. Mert lesz még ünnep a Duna tájon. Hallgassák meg 1965-ben Ák Tibor által az utolsó Szabi Vizimolnártól gyűjtött Hajló című népdal és a Komáromi kisjáték. Megy a terhes bárka a Duna hátán, hadszál kötél húzza, majd csak hazaér. Wassermeister part felől mindig vizet mér. Kiöntött a Duna vize messzire, aradványi kislányokat elvitte. Minden legény fogja ki a magáét, soha senki ne szeresse el a másét. Kiöntött a Duna vize messzire, gyáva legény kinek, mint szeretője. Gyáva legény kinek, kettő-három nincs, nem is leány, akinek csalfa szeme nincs. Gyáva legény kinek, kettő-három nincs, nem is leány, akinek csalfa szeme nincs. Elhajtanám a libám, Komáromig mezitláb, libalábig.
esik az eső. Komáromi kis leány, vigyél által a Dunán, a Dunán, a Dunán, vigyél által a Dunán. Ha áthiszel a Dunán, megcsókollak a partján, a partján, a partján, megcsókollak a partján. Komáromi kis leány, vigyél által a Dunán, a Dunán, a Dunán, vigyél által a Dunán. Lassan begyógyultak. Megszépült a táj. Mi pedig tovább éljük életünket a Kis Duna és a Nagy Duna ölelésében, amit úgy hívnak Csallóbúja. Hallgassák meg Dala József e tájhoz fűződő érzéseit Csalló köztincsi versében Kebuszek Jolán előadásában. A magas tátrá mindig megcsodálom. Fürdők forrását áldon szürcsölöm. Új képvarázsa kábít minden tájon, de visszavár szülő Csalló között. Tűzvirágzáskor indított az élet, mint pihés, bolyhos, felhő magot. Gyümölcsvirágok pirosak, fehérek ígértek termést, boldog növekedtem. Szekérzörgés, kakasszó és sárga pihés kislibák csivék ébresztettek és elfeledtem a hajnali alvás harmatos ízét. Házunk kicsi volt, apró ablakokkal, hol a muskáti nem hiányozhatott. Anyám akácvirággal, jázlinokkal küzdte el olykor a dolog. Egyszer nyáron a harmatos határban, mint elsőszülött gyermekét aratni apám. Az aranyrendet oly ütembe vágta, s négyen sem tudnunk felszedni talán. Fű volt asztalunk, jó ízűen ettünk, ha jött a dél a tikkasztó tüzes. Rövid álmunkban őrködött felettünk az árokparti alacsony. Szemben velünk a kastély, hol a régi időben Mátyás napunk maradt. Tornyán összegyűlt, dolgát megbeszélni, az útra kész, panaszos fecske. Zörgő szekerek a tengerit hozzánk, vadlibák szállnak, céljuk a Duna. Vidám szó mellett, szorgos kezek hosszát, ödös éjszál, néhány hajtás. Tüdőbaj elragadta, nem érhették meg az életet. Benőtt sírjukra hangtalan hulladja a szomorú tűz sárgó felség. Ifjú, leány, s öregasszony rollakoztott este. S ki hiányzott, szívták őt nagyon. A házigazda kukoricát morzsolt a késszélű ekelágú falon. Sógor, oma, erejét összeadva lomhaladikkal járták a Dunát, hogy ne fázzon öreg, asszony, gyermek, szekérrel hoztak rőzsét. Kákás talajvíz hajlékony jegére futott a gyermek tanítás után. Ha leszakadt, száraz volt hazaérve, néhány kopár tűz emlékszik talán. Jártam azóta számtalan sok tájat, tudásszomjazó falusi gyerek. Utamba tolta akadályt is százat, de nem buktam, és megyek, megyek. Eleljárok, hol a szőke Dunafordra tüzes partod most a Csalló között. Legyen békés, boldog német sorsan, és holnapodban legyen több dal, s örök. Thank you.
Egy szem kevés, két szem sok.